Sziasztok! Ez itt a Planet Zoo kiegészítőket bemutató sorozaton. Ha gondolkozol azon, hogy bővítenéd a játékot valamelyik kiegészítővel, de nem tudod, hogy melyikkel, akkor nézd meg ezt a sorozatot. Ebből megtudhatod, hogy melyik kiegészítő milyen pluszt ad az alapjátékhoz. A mai részben a vízi kiegészítőt, vagyis az Aquatic Pack-et mutatom be. Ez 2020. december 8-án jelent meg, és ezzel együtt jött egy mindenki számára elérhető frissítés, amelyben a fejlesztők hozzáadták többek között az állatok mélyvízi úszásának a lehetőségét. Ez nem csak az új csomagban lévő állatokra érvényes, hanem például a bordás krokodil is ettől a frissítéstől kezdve képes ilyesmire. Továbbá a mindenki számára ingyenes 1.4-es frissítésben hozzáadták az állatbemutatókat, egy új alkalmazott típust, az oktatókat, víz alatti etetőket, vízhőmérséklet szabályozókat és egy új időkorlátos térképet a Luzon-sziget hegységeiben, amely a Fülöp-szigetek legnépesebb szigetje. És még sok más újdonságot és javítást. Bocsi, megszokásból mentem be az alkalmazottaknak fenntartott területre. Ja, várj, ez most az én állatkertem. Itt megtehetem. Majd lesz olyan is, amikor nem az én állatkertemben sétálok. Térjünk vissza a kiegészítőre. Kapunk egy új térképet kihívás, vagyis challenge módban. Ez az oregoni Red Barn River Zoo, ebben sétálok most. Gyönyörű táj, hegyek, folyók, és egy nagy részben kiszáradt folyómeder. Itt kell folytatnunk ennek a gyönyörű állatkertnek az építését. Mint látjuk, van néhány kifutó is elhelyezve. Sőt, az új állatainkból is van már néhány az állatkertben. Lássuk a kiegészítővel érkező állatokat. Az egyik a királypingvin. A királypingvint az állatbemutatók 103. részében mutattam be, az Auraki állatkertben létrehozva nekik egy kifutót. A következő a 25. részben bemutatott óriás vidra. Ezek a csúcsragadozók a bemutatóban az európai állatkertben kaptak egy nagy üvegfalas kifutót. A Cuvier törpekajmán a 74. részben kapott egy ugyancsak aluljáróból rátekinthető üvegfalat, hogy a látogatók láthassák úszás közben is. Aztán itt van még a kuposfóka, amely Európában kapott kifutót a 23. részben, habár ezeket felüljáróról láthatják a sétáló vendégek. Abban a kifutóban nem adtam esélyt a vendégeknek, hogy üvegfalon keresztül szembenézzenek a nagy szemüvel. Kaptunk egy teráriumi lakót is, az 50. részben más terárium lakókkal együtt bemutatott gyémánteknőst. Talál a vízi kiegészítőhöz, mivel nagy részt víz alatt tartózkodik. Lássuk, melyik állatnak van már kifutója ebben az állatkertben. Itt van az óriás vidra, egyik kedvencem. A budapesti állatkertben annyira jópofa az óriás vidra család. Ez a mennyétféle Dél-Amerika egyik legnagyobb ragadozó emlőse. A brazíliai alfaj az Orinoco, Amazonas és Guyanai hegyvidék folyóiban él, míg a paraguayi alfajnak ma már csak Paraguayban maradtak fennállományai, pedig régebben megtalálható volt Uruguayban, Argentinában és Brazília déli részén is. A 3-8 egyedes családi csoportokban nagyon erős az összetartozás. Családonként területvédők más családokkal nem osztoznak. Ez a leghangosabb vidrafaj. Bársonyos és vízhatlan bundája miatti vadászatokából kifolyólag a múlt század közepén nagyon megfogyatkozott a létszám. Manapság 5000 körüli a példányszáma, emiatt a Természetvédelmi Világszövetség veszélyeztetett státuszba sorolja. A legfőbb modern veszélyforrások az óriásvidra számára a mahagónifák kitermelése és a nagymértékű higanyszennyezés, amit az aranybányászathoz használnak. Továbbá az egyéb vízszennyező anyagok, kőolaj kitermelés, a mezőgazdaságban használt rovarírtószerek és egyéb kémiai anyagok mind mérgezik ezt az állatfajt. Mivel csúcsragadozó és csúcsragadozóként az óriás vidrába gyűlik a legtöbb méreganyag. Főleg halakkal táplálkozik, de nem veti meg a rákokat, a teknősöket vagy akár a kígyókat, sőt még a kisebb kajmánokat sem, ha kevés a hal. Prédája elejtésében nagy szerepet játszik a bajusza, amellyel a fókafélékhez hasonlóan érzékeli a víz rezgéseit. Ettől függetlenül a kutatások szerint, ha teheti, inkább sekély vízben vadászik, ahol a látására hagyatkozik. Természetes ellensége alig van az emberen kívül, a jaguár, a zöld anakonda vagy a puma lehet rá veszélyes. Többet tudhatsz meg róluk a leírásban megjelenő linken.
Ha már van működő állatkertünk, akkor vannak problémák is. Lássuk, a tapirnak milyen bánata van. Szegénynek egy kicsit hideg az észak-amerikai tajga víze, elvileg Dél-Amerikából származik. És hát mivel a vízhőmérséklet szabályozók csak ezzel a frissítéssel jelentek meg, lehet, hogy nincs ilyen az állatkertben. Azaz van, de ez a jégtömbökkel ellátott kifutóból ítélve elég alacsony fokra van állítva. Mindjárt elhelyezek egy másik szabályozó készüléket, jó lesz a flamingóknak is a melegebb víz. De ha már említettem a jégtömbökkel ellátott kifutót, nézzük meg, mi leselkedik ott ránk. Pontosabban mire leselkedhetünk mi ott? Jé, egy madár. A déli félteke hideg vidékein élő röpképtelen madarak egyik legnagyobb faja, a királypingvin, más néven óriás pingvin. Nem tud repülni, de a víz alatt mintha repülne. Csak a Táncoló talpak című animációs filmben szereplő császárpingvinek előzik meg méretben. Ha nem is kaptak szereposztást az animációban, Danny DeVito mellett ezek a madárkák is játszhatnak a Batman Visszatér című filmben. Tehát a déli tengereken és az Antarktiszt körülvevő szubantarktikus szigeteken honos. A császár és király pingvinek területei általában nem fedik egymást, max néhány csavargó látogat át a másik fajhoz. Sokszor költenek ugyanazokon a szigeteken, mint más pingvinek, beleértve Tűzföldet és a Falkland-szigeteket. A költési időszakon kívül nem igazán lehet tudni a tartózkodási helyeiket. Felszívódnak a végtelen óceánokban, vagyis az Antarktiszt körülvelő tengereken téblábolnak ebben az időszakban. Ilyenkor elkóborolnak északabbra is, a Dél-Afrikai Köztársaság, Új-Zéland és Ausztrália partvidékein is láttak már királypingvineket. Már jóval a költési időszak kezdete előtt megjelennek a költők kolóniákban, mert a kotlás kezdete előtt nagyjából 2 hétig vedlenek. Évente csak egy párjuk van, és ehhez a párjukhoz hűségesek maradnak. A párzások közötti pármegtartás azonban kevesebb, mint 30%, vagyis a következő párzásnál meg lehet, hogy más párt választanak. A hosszú szaporodási ciklus valószínűleg hozzájárul ehhez az alacsony arányhoz. A teljes populációt 2.230.000 párra becsülik, és ez jelen pillanatban növekszik. Az 1920-as évek elejére a királypingvin populációt Dél-Georgia és Falkland szigeteken majdnem kiirtották a bálnavadászok. Az egyik legnagyobb ismert királypingvin kolónia, a Disznó-sziget populációja az elmúlt néhány évtizedben jelentős mértékben csökkent. Az 1980-as évek kb. 500 000 költőpárjáról kb. 60 000 költőpárra. A Nature Protection Society 1936. augusztusában több királypingvint is szabadon engedett az észak-norvégiai Finnmark megyei Gjesvárban és az észak-norvégiai Lofoten szigetcsoporthoz tartozó Röstben. A planetzoo.hu oldalon nem sokára megosztok egy cikket, amit a Discord szerveremen osztott meg egy lelkes állatfigyelő Lovlasac, hogy mit jelent, amikor keverik az északi és a déli félteke hideg környékein élő állatokat önkényes betelepítéssel. Most akkor felgyorsítva elhelyezek egy vízhőszabályozót a dél-amerikai tapir boldogítására. Remek. Sikerült oda tennem, ahova akartam. Végre. Egy kicsit megkínlottam a kerítés miatt, ez az egyik ok, amiért már csak a bemutatók kedvéért használom a játékban alapból elérhető kerítéseket. Következzen a teráriumi hüllőnk, a gyémánteknős. A teknős a terapin nevét egy natív amerikai, az algonkian nyelv torope szavából kapta. A nevet eredetileg az Észak-Amerikába beözönlő európai telepesek használták ennek a fajnak a leírására, amelyik se nem édesvízben, se nem tengerben, hanem más, enyhén sós vizekben él. Lássuk, milyen terárium blueprintet ad a csomag. Hoppá, elfelejtettem, hogy challenge módban vagyok, itt még ki kellene kutatnom a megfelelő épületeket.
Majd visszatérünk erre később, most kihelyezek egy egyszerű teráriumot, hogy láthassuk a teknőst. Néhány alfaja akár a durván sós vizekben is húzamosabb ideig megél, és a bőrük teljesen vízhatlan, még a sós vízben is. Páncélja felső része hasonlít a csiszolt gyémánthoz, hátul szélesebb, mint elő, és koncentrikusan rovátkolt lemezekből áll. Egy fészekaj 4 és 22 közötti fehér tojásból áll, a nagy kifejlett nőstények évente 5-ször hoznak létre egy-egy fészekajat. A kis teknősök csak 3 cm-esek, amikor a tojásból kikelnek. Manapság a fajta Természetvédelmi Világszövetség a sebezhető kategóriába sorolta, mivel elterjedési területének nagy részén csökken a populáció száma. Még akkor is, ha egyes területeken már növekednek az állományszámok, mivel óvintézkedéseket foganatosítottak, ugyanakkor tenyésztik is. Az FAA National Wildlife Strike Database adatai szerint az Egyesült Államokban 1990 és 2007 között összesen 18 esetet jelentettek gyémánteknős és polgári repülőgépek között, de egyik sem okozott kárt a repülőgépekben. Mivel nem repülés közben történt eseményekről van szó. Például 2009. július 8-án a New York-i John F. Kennedy repülőtér járatai több mint 1 órát késtek, mivel 78 gyémánteknős támadta meg az egyik kifutópályát. A teknősöket, amelyekről a repülőtéri hatóságok úgy gondolták, hogy azért léptek be a kifutópályára, hogy fészket rakjanak, eltávolították és visszaengedték a vadonba. Hasonló eset történt 2011. június 29-én, amikor több mint 150 teknős keresztezte a 4-es kifutópályát, lezárva azt és megzavarva a légiforgalmat. Ezeket a teknősöket is biztonságban áthelyezték. A New York-i és New Jersey-i kikötői hatóság teknős akadályt telepített a kifutópálya mentén, hogy csökkentse a gyémánteknősök számát a kifutón, és ösztönözze őket arra, hogy máshol fészkeljenek. Ennek ellenére 2014. június 26-án 86 gyémánteknős jutott ki ugyanarra a kifutópályára, mivel a dagály átvitte őket a korláton. Ha a kicsi barátunkról többet akarsz tudni, nézd meg a bemutató videóját. Következzen a nagyszemű barátunk, amelyik már nem annyira kicsi, a kúpos fóka. Gyorsan összedobok egy kifutót nekik, de előtte veszek párat. Jajjaj, ez challenge mód, a kreditpontok szabálya érvényben van, és ahogy elnézem, nincs annyi kreditpontom, hogy vegyek kúpos fókát. Most bevetek egy cselet, amit challenge és karrier módban szoktam használni. Mivel ebben a két módban a teráriumi állatokat is szabadon lehet engedni kreditpontért cserébe, ezért kirakok néhány állatkát, hadd szaporodjanak. Ezt a technikát sokat használtam karrier módban, hogy gyorsan kreditponthoz jussak, ugyanis egyes teráriumi fajok, mint például a rovarok, nagy iramban szaporodnak. Egy rovar kevés pontot hoz, de sokszor, és nem kell rá játékbeli éveket várni. Sok lút disznót győz. A nyílméregbékákat is szeretem szaporítani, például a rettenetes nyílméregbékát, mivel ezek az esőerdők írtásának következtében ma már a kihalással veszélyeztetett fajok közé vannak sorolva. Elszánt küzdelem folyik a faj megmentéséért, de kevés a bíztatójel. Nem csak a béka élőhelye van eltűnőben, de a békacomb kereskedelem egy gombabetegséget is elterjesztett, mely szerte a földön tizedeli a békákat és a farkos kétéltőeket. A lepkék megint jó választás, gyorsan szaporodnak, és nem kell velük törődni az új újítások miatt, mivel hogy automatikusan kerülnek szabadon engedésre, ha úgy van beállítva a terárium. Nos, akkor helyezzük ki a teráriumokat. A lepkéknek a nagyobbik teráriuma megfelelő. Jelen pillanatban nem törődünk a tájépítészettel. A Feng Shui ki van zárva, ez egy Planet Zoo kiegészítő bemutató. Szépen áthelyezzük a lepkéket, majd jöhet a beállítás és a szaporítás. Vegyünk még atlanti kénes lepkét is. Lássuk, mi van még. Vegyünk még valamit. Most ezzel maradok. A hőmérséklet az nagyon fontos, különben rosszul érzik magukat a lepkéink, és ha rosszul érzik magukat, akkor szaporodni sem fognak. Utána beállítjuk az automata rendszert, hogy a szabadba mehessenek a fiatal lepkék. Ennyi lepkefajjal ez egy kicsit hosszabb folyamat, de legyünk türelmesek, mindjárt vége.
Challenge módban ugyanolyan kihívások elé nézünk, mint franchise módban, viszont az állatainkat nem másoktól vesszük, és nem más játékosoknak adjuk el, hanem csak szabadon engedhetjük. Amíg gyűlnek a kreditpontok, addig építek egy kifutót a QVR törpekajmánnak, és csak remélem, hogy pénzért is tudok venni. Meg sem merem nézni most a kereskedelmi központban. A kifutó úgy is fog kelleni. Hát akkor lássuk a hüllőinket. Törpe ide-oda, elég hegyes fogai vannak. A QVR törpekajmánból csak egy párat lehet mindig tartani, vagyis egy nőstény és egy hím. Különben verekedni fognak. Ebben nincsenek beleszámolva a fiatalok, persze. Helyezzünk ki etetőt és itatot. Hát itatot tulajdonképpen nem kell, mert vízben él. És egyúttal helyezzük ki ezt a víz alatti etetőt, ami ezzel a frissítéssel jelent meg. Amúgy érdekesség, sosem értettem, hogy hogyan lehet egy teráriumban egy vízben élő állat szomjas. Történetesen a gyémánt teknőseim sokszor szomjaztak meg, miközben lubickoltak a vízben. Ami nagyon zavar itt, hogy a víztisztító nem éri el a folyónak ezt a részét, mivel hogy a kerítés az vízzáró. Ezért át fogom alakítani. Sajnos így nem fogja megengedni, ezért a vizet ki kell szednem, és majd utána. Miután kicseréltem a kerítés egy részét vízáteresztő dróthálóra, így egybefüggő a vízfelület és tisztítva van minden. Amíg a kajmányaik megérkeznek, elhelyezek egy teráriumot a rettenetes nyílméregbékáknak is. Ez az egyik legnagyobbra növő nyílméregbéka, és egyben a legerősebb mérgű kétéltű. Egyes számítások szerint egy milligramm mérge, ami nagyjából egy sókristálynyi méretnek felel meg, elegendő lenne 20 ember, 2 elefánt, vagy több mint 10 000 egér megöléséhez. Közben megérkeztek a kajmánok, nézzük meg őket. Jól viseli a hűvösebb vízi feltételeket. A vadon élő példányok becsült száma 1 millió felett van. Széles elterjedési területén egészséges populációi vannak, komoly emberi behatások nélkül. A QVR törpekajmán a létező legkisebb krokodilféle. Ettől függetlenül nem szívesen úszkálnék mellette. Hát ez egyelőre nem is fog megtörténni, ugyanis ez a kajmán Dél-Amerika északi részén síkvidéki erdős területek édesvizeiben él, az Orinoco és az Amazonas vízgyűjtő területén, valamint némileg délebbre is egész Paraguayig. A tiszta, gyorsabb folyású vizeket kedveli, de kisebb-nagyobb tavakban is előfordul. Azon kívül előfordul Dél-Kelet-Brazília és Venezuela igen táplálékszegény vizeiben is. A QVR törpekajmán magányosan vagy párban él. Jellemzően éjszaka aktív, ilyenkor nagyobb távolságokat is megtehet a szárazföldön. A nappalokat maga ásta üregekben tölti. A fiatalok jórészt különféle gerinctelenekkel, rovarokkal, rákfélékkel táplálkoznak, felnőve viszont étrendjükben nagy szerep jut a halaknak. Elterjedési területük megegyezése miatt az óriás vidráknak lehetnek vetélytársai más kajmánokkal együtt. A nőstények növényekből és sárból építenek fészket. A fészekdombot általában fedett helyre építik, jól elrejtve a kíváncsi szemek elől. Egy fészekaj 10-25 tojás között mozog. Feljegyezték, hogy a felnőttek felnyitják a fészket és a fiatalokat a víz felé indítják. Miután a vízhez vitték a kicsinyeket, az anya és az apa ismereteink szerint nem védelmezi többé az utódokat. Az újonnan kikelt fiókák nem biztos, hogy bemennek a vízbe első napjuk végéig. Addig egy lassan száradó, védő nyálkaréteg borítja őket. Ilyen bevonat minden krokodilfaj újszülöttjein van, és meg lehet, hogy a réteg száradása gátolja a testükön az algák növekedését. Ajaj, nincs ATM. Hát ezt nem engedhetjük.
Jut néhány kreditpontunk, lássuk közben mennyiért vehetünk kúpos fókát. Van itt pénzért egy hív. Nem a legjobb, de a bemutató kedvéért megfelel. Akkor hát rajta, neki látok a kifutónak. Közben sikerült még 2 fókát vennem. Ezeknek az állatoknak mély vízre is szükségük van ahhoz, hogy jól érezzék magukat. Így hát mélyítenem kell ezt a részt. A kúpos fóka természetes élőhelye Kanada keleti partjaitól a Balti-tengerig tart. Ez az Atlanti-óceán északi részeit, az északi és a balti tengereket foglalja magába. Tudományos neve görög eredetű, azt jelenti kis tengeri disznó. A kérdés, hogy mihez képest kis. Szerintem a hím 315 kg súlyával és a nőstény a 200 kg-jával nem igazán esik ebbe a kategóriába. Azért kúpos fóka neve, mert a feje kúp alakú. A vadászatban főleg az orra és a bajusza segíti, mert a legkisebb rezdülést is érzékeli velük. De a szemei is nagyok, és még a zavaros vízben is jól lát. Vagyis a zavarosban is tud halászni. Magányosan vadászik, de a szárazföldön közösségi lény. Tápláléka halakból és gerinctelenekből áll, viszont friss kutatások azt mutatják, hogy akár kisebb fókákkal is táplálkozik, sőt, a kannibalizmusra is vetemedik. Külső fülei nincsenek, de belső hallószerve nagyon érzékeny. Valószínűleg a delfinekhez hasonlóan vízhanglokációs rendszert használ. A legújabb kutatások szerint a tapsolás, amit előszeretettel bemutatnak minden fóka előadáson, eredetileg a kommunikációt szolgálja. A kelta legendákban a férfiak megrontására törekvő sellőknek fókafarkuk volt. A kúpos fóka az 1950-es évekre mélypontra jutott, emiatt szigorúan korlátozták a vadászatát. Manapság a természetvédelmi státusza nem fenyegetett. Most átváltok sandbox módra, hogy bemutassam ezzel a kiegészítővel kapott több mint 170 hozzáadott építési elemet és blueprintet.
Ne feledd el, úgy a leírásban, mint a csatorna oldalamon megtalálható linkeken csatlakozhatsz a saját Discord szerveremhez, ahol amúgy értesítést kaphatsz, amikor új videóm jelenik meg. Ugyanakkor csatlakozhatsz a www.planetzoo.hu oldalhoz, ahol egy közösség épül, amely állatokat helyez előtérbe. Sok cikk fog megjelenni a nagyvilágból, amely állatokról szól, hála néhány lelkes állatbarátunknak. Te is hozzájárulhatsz ilyen írásokhoz, ha szeretnél. Sokat segítesz, ha megnyomod a like gombot, és a kommenteket is szívesen olvasom. Köszönöm, hogy megnézted. Legyen szép napod!